Na hát, sziasztok srácok, én Gamer Ramestérik, és ebben a mai videóban igaz kés van, mindjárt 10 000 néző van, és akkor még 4000 sem volt, de az most mindegy, bocsi, minden is. Megmutatjuk az algot, Top Class, ugye 2025, nem csak Top Classos dolgok vannak, kártyák vannak benne, hanem ilyenek is, szóval. Ja. Első oldal, argentinok, itt láthatóak, nem tudom felolvasni a nevüket, bocsi. Itt láthatóak, második oldalon, ugye itt védeztek argentinok, ezt nem tudom, hogy nekem így jobb. Most engem az annyira nem érdekel, hogy látszik-e, majd én elrendezem saját magam módján. Ja, most, ja. Itt vannak a franciák, a naszárosok, itt ilyen csapat, itt megyés bazár. Angolok, ugye? Itáliai játékosok, spanyolok, itt van ugye ott a Jamal is, fans favorite, az mindenféleképpen jó. Manchesteresek, hát United-osok, United-osok, Manchester City-sek, ja. Ezek a Bayern-esek, úgyhogy nem tudom kiejteni. Szóval igen, ők. Itt vannak a Real Madridosok, vagyis van. A németek, nincs valami sok. Liverpoolosok, ott csörög a Szoboszlai, azt kell. Nem tudom, az igen, brazilok. Ezt egyébként nem tudom, ha valaki tudja, írja a kommentbe. De ezt sem tudom. Belga, itt vagy belga. Ezt ha én tudnám, nem tudom, ezt sem tudom. Francia, az nem francia, ugye már. Azt nem tudtam, vagy írjátok le légy kommentbe. Van egy oldal, ugye itt van a tényleg ezt sem tudom, bocsi. Itt van miért nem tudok egy nyelvet se. Videerek, ezek jók, ugye. Ja. Hologine, kézenfogás is van nyilván. Nice, szóval ezek jók, ez a sorra, ez 10 000 forintot ér, ha jól tudom, ebből nem tudom. Max Power-esek, ugye a Impact, ugye nyilván. Van megint egy oldal kihagyva, még egy oldal. Elektrikek, ezek jó, itt is becsörög a Szoboszlai Kamavinga, meg a Tonali is, rossz is, úgyhogy ja. Közben a videóban ezeket pontottam, szóval. Ja, 2 babból az nyilván benne van. Masteresek, ugye, Master Classosok, ez a fannek, az jóra van Martinez. Megint egy oldal kihagyva, unbeatable, de ez nem az összes, még van, meg a videókban sem volt az összes még, szóval nyugi. Ugye, hát ezek, ja, unbeatable-esek, szinte mindkettő parra lehet, de nem vagyok benne biztos, hogy úgy csatok ki tényleg. Magic Mixek, és ennyi. Ezt bezárhatjuk, de itt van egy, amit én csináltam külön értékes kártyáknak. Nem csak ki. Nem csak, ebben vegyes van úgyis. Kezdem srácok, 1000 arany paralel Bellingham. Ugye az a videóban benne volt, nagyon örültem neki. Winner Ronaldo, az is benne volt, közösségi posztban is ott van, szerintem tudjátok. Manchester United-es logó, nagyon szép srácok. És ez a trófia Premier League-ből. Úgyhogy igen. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Én Gamer Ramesti voltam, legyen szép napotok, sziasztok!